Végre megérkezett hozzánk a tél. Már is sokan panaszkodnak, hogy mennyire hideg van, és a lehullott hó mennyisége is jó néhány embernek okoz kellemetlenséget. Na de lássuk, milyen az élet ott, ahol tényleg igazán hideg van. A világ leghidegebb városában. Budapestről mintegy 6400 km távolságra található a világ leghidegebb városa Jakutszk, ami Oroszország szibériai területén Jakut-föld fővárosa. Innét az északi sarkhoz már csak 450 kilométert kell utaznunk. A várost 1632-ben alapították, amit a hideg ellenére napjainkban is több mint 300 000-en lakják. Ez a város arról híresült el, hogy a Földön itt a legszélsőségesebbek a hőmérsékleti viszonyok. Míg februárban az átlag hőmérséklet -43,2 fok, addig a júliusi középhőmérséklet 18,8 Celsius fok, ami csak 2 fokkal tér el a budapesti átlag hőmérséklettől. Az, hogy mennyire szélsőséges itt a hőmérséklet, az alábbi táblázat jól szemlélteti. A leghidegebb téli rekordhőmérséklet náluk -64,4 fok, ezt még kimondani is kemény, a nyári rekord maximum hőmérséklet pedig 38,3 Celsius fok. Bizony, ez egy éven belül több mint 100 Celsius fok hőingadozást jelent. Azonban az itt lakók ezt már teljes mértékben megszokták, és kitűnően alkalmazkodtak a zord körülményekhez. Télen sem állhat meg náluk az élet. Ugyanúgy pezsgő nagyvárosi életet élnek, persze jól idomulva a kemény hideghez. Itt alapkövetelmény a több rétegből álló öltözködés, olyannyira, hogy jóformán csak a szemüket hagyják fedetlenül. Különben a -40 fokos hidegben már 15 perc után is komoly fagyási sérüléseket lehet elszenvedni. A jakutszkok nem állítják le az automotorját ilyen hidegben, inkább folyamatosan járatják, mert az különben nem biztos, hogy újra beindulna. Aki teheti, fűtött garázsban tárolja az autót, aki nem, az viszont hatalmas pokrócokkal védi a hidegtől, és a beindítása csak speciális melegítő eljárás után történhet meg. Miután a hőlégfúvó kellőképpen átmelegítette az autót, csak utána helyezik vissza az akkumulátort, majd próbálkoznak az indítással. A nagy hideg ellenére is szeretnek az emberek piacra járni. Ezen a piacon a húsárukat ilyenkor nem kell hűtőben tárolni, hiszen olyan hideg van, hogy minden csonttá fagy azonnal. Egyszerűen elég csak fellógatni egy jól látható helyre, ahol a vásárlók könnyedén válogathatnak belőlük. Itt még a kellemetlenkedő piaci legyektől sem kell tartani, mert ebben a hidegben egyáltalán nincsenek rovarok. Házi kedvencnek is max kutyákat tartanak, de csak is olyat, ami vastag bundával rendelkezik, és jól bírja a dermesztő hideget. Hazaérve a bevásárlásból nem kell nagyon aggódni, hogy hol tároljuk a gyorsan romló húsárút. Vannak olyanok, akik egyszerűen csak bezsákolják azokat, és kilógatják az ablakon keresztül. Ez a módszer sokkal jobban fagyaszt, mint az otthoni hűtő, hiszen az biztosan nem tud -50 fokon fagyasztani. Nehéz elképzelni, mennyire hideg ez a -50 fok. Ehhez egy pici kis segítség lesz ez a pártképkocka. Ha a forrásban lévő vizet zúdítasz a levegőbe, az megfagy, mielőtt földet érne. Pont ezért nem is érdemes a jakutszkoknak a szabadban ruhát teregetni, ugyanis a ruhák azonnal kőkeményre fagynak. Ezt a gyerekek azonban remekül ki is használhatják. Gyorsan és egyszerűen tudnak szánkót készíteni. Csak egy pokrócra van hozzá szükség, és némi vízre, a többit a hideg elintézi. Fémékszereket vagy szemüveget csak nagyon óvatosan lehet hordani, mert ebben a hidegben a fémtárgyak könnyedén az ember testéhez tapadnak, és csak úgy, mint ez a darab felvágott, csúnyán megjárhatja az illető.
Ennyit a világ leghidegebb városáról. Mint láthattátok, a hideg ellenére sem áll meg az élet. Mindenkinek tehát kitartást kívánok. Ne felejtsetek el feliratkozni, és a harang is bökjetek rá, hogy értesítést kapjatok a legújabb videómról. Hamarosan új videóval jövök, addig is sziasztok!